Na, szóval, akkor sziasztok! Most egy teljesen új játékba kezdünk, Agatha Christie. Nagyon szeretjük mindketten ugye Agatha Christie történeteit, igen. És én annó még az egyetemen játszottam Poirot történeteit, és most karácsonyra ugye jött egy játék, az ABC-gyilkosság, ami egyébként alapjáraton egy nagyon-nagyon jó történet, de most kíváncsian várjuk, hogy mit hoztak ki ebből, milyen játékot csináltak belőle a fejlesztők, úgyhogy ezzel fogunk megpróbálkozni játszani, aztán meglátjuk, hogy mire jutunk. Na, nézzük is akkor a játékot, akkor legyünk Poirot. Jó. Nézzük meg az options-öket, hogy kell. Az felirat az jó. Hang. Mouse, ennyi. Az jó. Oké. Hát akkor ennyi. Akkor play. Play? Jó. Jó, hát ugye itt lakik Poirot. Ez csak ilyen sima kattintós, mert nem kattintós, igen. Akkor nem kell mozogni, vagy ilyesmi. Nem. Itt okoskodni kell. Megjött a levele. Some post for you, Poirot. Mr. Hercule Poirot, you fancy yourself, don't you, at solving mysteries that are too difficult for our poor thick-head British police? Let us see, Mr. Clever Poirot, just how clever you can be. Perhaps you'll find this nut too hard to crack. Look out for handover on the 21st of the month. Yours extra. ABC. Jó, tehát most it's some sort of joke. lefikázták Maybe, az angol but please rendőrséget. remind me to inform Chief Inspector Japp. Lefikázták az angol rendőrséget, és hogy mi vagyunk a legjobbak, hogy velünk fog játszani. És június 21-én lesz egy esemény. Hát ezt eddig megugrottuk talán. Valami fog történni. A Poirot és Hastings már megy is valahová. Hastingsnek a karaktere nem olyan jó. Nem tetszik, nem felismerhető. De hát ez egyéni vélemény. Aha. It's here, Poirot. The murder took place in this street. Grim place indeed. Tout à fait, Hastings. The streets of Andover are in a terrible state. Look, there's Chief Inspector Japp. He's talking with a policeman. Let us try not to get our shoes wet. Na, tehát akkor itt történt a gyilkosság. Igen. Szóval oda kell vinni az egeret, ugye? Ahol ezen kutakodni kultúros. kell. Kattintasz és oda mész. Aha. Jó, itt a New Questions. Nézd. És hol kéne menni? Hát szerintem menjünk oda Japphez. Ide. A rendőrökhöz. Beszéljünk Jappel. Aha. Jó. Over here, it's Hastings and Poirot. You missed the 9 o'clock train? We took the 10:30. Luckily, the service is good to Andover. So, Chief Inspector, what do we have? The victim is called Alice Asher. She owned this tobacco shop. She was killed yesterday with a blow to the back of the head. At what time? Let me just check.
ki kell használni egy embert, ameddig el van foglalva, hogy hát ilyen ilyen mi a clue? Ilyen nyomot. Nyomot kell keresni. Nyomot kapunk. Bal klik kell. Kell szerintem. Igen. Aha. Az a beszéd, az meg, hogy megnézzük, hogy körbenézünk rajta. De hát Japan mit akarunk megnézni? Nem. De gondolom most ez a feladat. Aha, hát akkor nézzük. Három nyomot kell találni, ami egyezik. Is Jap being too relaxed? Let us find the clues that prove it. Aha, ahhoz zöld. Még egyet kell. Indeed, Poirot. We were used to seeing you judge people with more discretion. Jap is in a good mood. I bet he thinks he's already caught the culprit. The last customer to see Mrs. Asher alive left her shop at 5:30. The body was found at around 11 in the evening by an officer doing his rounds. The shop door was open. That's what alerted him. Had anything been taken? A little tobacco maybe, but you'd hardly murder for a few smokes. There's nothing of any real value in the shop. What type of woman was Mrs. Asher? In her 50s, married but separated, no children. Her husband? Aha, Franz Asher, the husband. Alcoholic and violent. It's said that he regularly insulted his wife and threatened to kill her. Mert alkoholista, ilyesmi. Mi legyen? Kérdez? Hát mi legyen? Kérdezzünk, vagy? Szerintem kérdezzünk. Kérdezzünk, jó. Do you think he's guilty? We'll look for Franz Asher. If he doesn't have an alibi, the case is closed. A very unoriginal murder. Peut-être. May I examine the crime scene? Of course, old chap. I'll be with you in a minute, Poirot. Most akkor szerintem fel kell térképezni a helyet. Aha. Igen. Ez? Igen, itt ez nem tudom mi. Egy nyom. Itt lehet a nyomokat. Igen, ez. Hopp. Rányomtam. Szóval itt kell összeállítani a nyomokat. Szóval most itt a kérdés az... Két nyom még hiányzik, szóval szerintem eddig még ne csináljunk vele semmit szerintem. Ne csináljunk vele semmit. Még, mert nincs elég nyomunk, mert még kettő Akkor hiányzik. keressünk még nyomokat. Igen. És... Itt van leírva mindenkiről. Ő a tulaja ennek a dohányboltnak. Ő az áldozat. Igen. Igen. Igen, egyedül él. De... Hát, amit tudunk róla. Aha, Csak tehát, hogy hogy van emlékezzünk szedve. rája. Jó. Felkérte, ez meg ami kihívások, amiket csinálnunk kell. Inspect the crime scene. Szerintem be kell menni. Igen, be kell menni. Na hát akkor kuksizunk körbe. Mire nézzünk először? Hát nézzük meg az áldozatot, nem? Ja, én is erre gondoltam. Aha, akkor itt is 5 dolgot kell találni.
She just has one wound on the back of the head. There are no other wounds or signs of a struggle. Csak egy ilyen seb van rajta, más nem. I can't see any other mark on the floor. Csak egy ilyen. She has a packet of play cigarette next to her hand. Did she drop it when she fell? The body is hidden by the counter and is not visible from the tobacco shop store. Many customers must have thought that Mrs. Asher had popped out. Ha a karikákat kell még megnézni? Szerint nem, ezeket néztük meg. Néztük meg, és még egy van. This poor woman's head is resting in a very even-shaped pool of blood. Na, új kérdés, hogy így, ja, hogy helyben volt megölve, szerintem úgy valami Tehát hasonló. így történt. Igen. De szerintem igen. Igen. Nézzük meg ezt. It's not just any railway guide. Ez egy menetrend. Ja, igen, így körbe lehet nézni. It's open at the letter A. Aha, az A betűnél. There are no prints on the book. Nézzük meg a másikat is. Red liquid is oozing out. No, it's just some strawberries that are losing their juice. They probably come from the fruit and vegetable shop opposite. Más meg lehet nézni? Még egy harmadik. Van még egy harmadik, igen. It's not just any red. Jó, ezt már hallottuk. Nem, szerintem nem kéne ugyanazokat keresni. Más kell keresni. The counter is covered with fingerprints all on top of one another. Unfortunately, it will not be possible to use them. Nem lehet a iziket használni, a új lenyomatokat. Aha, ilyen ego pontokat is lehet gyűjteni. És azok ilyen pontokat, meg ilyesmiket adnak. Aha. Sok minden. Szóval dolgokat kéne összetenni. Hát de 3 helyre, vagy hát mindegyik poáróhoz visz. Igen, 5:30-kor még élt. Igen. Igen. Élve látták. Ott van a levél. Így. Levél. Ja, hogy értem, hogy sorrendbe kell állítani? Esetleg? Nem hiszem, hanem meg kell találni, ami úgy kötődik ott. Na jó, de ide, hogyha oda betesszük, akkor ott csak Poirot, tehát Poirothoz tudod kötni mind a 3-at, nem? Igen, mert ki kell hozni ebből valamit. Ugye a megfejtést kéne ezekből kihozni, de 2 még mindig hiányzik. Aha, hát akkor még mindig keressünk, mert ez így még... De megnézzük a többit is. Itt is a 2 marad, de 2 is kell. Szerintem ez lehet használni. Aha, 11-kor találták meg a holttestet. Szerintem, hogyha jól izéljük, jól találjuk ki, akkor majd föl fog villanni. Aha. De akkor még kéne keresni. Igen, de még van még egy. És ugyanaz. Nem, ez. A középsőt választjuk. Mert a középső még nem volt, nem? Ez. Ott még élt. Mi lehet a font?
az, hogy mikor élt, és szerintem az annyira Hogy nem. vér van a fejénél. Az is fontos. Szerintem az fontosabb, mint hogy mikor találták meg. Aha. Igen. Szerintem- Meg hogy mikor élt. Azt mondod? Ja. Az nem kell, hogy ez így jónak tűnik. Ez így jó szerintem. Akkor menjünk tovább? Menjünk, nézzük Vagy még itt meg. nézhetünk. Aha, még ott akkor nézzük már meg még ott. Ja, az újságok. Gondolom. The place is unusually tidy for a crime scene. Igen, aha. Ablak. Ajtó. Aha, vagy itt a földön Padló. van valami. Aha. Mert hogy tiszta. Igaz, nincsen nyom a padlón. Nothing suggests any sign of a fight. Még egy kő. Ami ahhoz szerintem ide. Igen. Aha, a padló. És mi kéne lenni, hogyha jól adjuk meg? Nem lehet, hogy így. Igen. De miért? Igen, mert hogy izé. Mert hogy ott nincs nyom. Igen, mert egyen kis vérfolt volt. Mrs. Igen, Asher a was killed fejénél. here. De minden The másról tiszta, absence of szóval marks in the egyen shop volt and the megölve. regular shape of the bloodstains Ja, indicated beyond a aha, doubt. Értem. Jó, akkor azt látom, hogy gratulálok, mert használtuk a szürke agysejteket. Eszem, itt még van valami? Szerintem mehetünk. Szerintem itt most föltérképeztünk. Ja, ó, még a pénztárgép, még a pénztárgép. Toppen, Aha, nyilacskával The tudom. tail does not appear to have been touched. Igen, aha. Nyissuk. Jó, hát ez egy It would be best to examine the rest of the tail. sima pénztárgép. Az kéne, hogy kinyiss. Something is De nem lehet kinyitni. Nem lehet kinyitni, hiába van open. Igen. something is preventing the drawer from opening. Várjál. Itt van ez a 8 és valami. Az valami lehet. Aha, tehát hogy 8, elkezdte volna beütögetni Igen. az árat? 8 és valami. Hát és azt honnan tudjuk, hogy mi? Nincs valahol egy számla kint? Jó, tudom, hogy újra kell indítani majd. Itt. Aha. Mit akarhatott venni? Volt nála egy cigaretta. Igen, az 20. Az 20. Szóval már nem jó. De még lehet jó. Ezek, nem? 20. 8-as van beütve. És egy doboz cigaretta van nála. Ja igen, mert ez szivar. A cigaretta az csak 3. Ja, csak 3. És úgy se jön ki, ha a 3-at megszorzod, hogy... 8 valami. Mi van? Matchbox, mi az Isten? Az gyufa. Az 2. Szerintem nézzünk körbe rajta megint. Nézzünk. Hát a The hátul. tail does not appear to have been touched. Ó, Jó. Ah, nézd, a középső az 5-ös. A legszélső az 8-as. És ezt ki is nyitottuk. Igen. Alján lesz, nem? Valahol. Aha, nézzük már meg ott a 8-as, 5-ös. Nem lehet ott? Már open. Mert most már lehet nyitni. The tail is full of money. És ott a Kettes. 2-es. Something 8, strange. 5, 2. 2. Akkor azt üssük be. Vagy nem tudom. Üssük Szem, be. igen. Jó. 8, 5, 2. Ohó, egy kulacs. This must be the key to the back of the shop. Aha, ez a hátsó ajtó kulics. Egy új kulcs. Jó. There are cigarettes packets in a mess on the shelf. De, Na megjött Hastings, aztán majd itt.
So, Poirot, any news? So, an ABC guide with no fingerprints but prints all over the counter. Normally, the tobacco shop does not sell ABC guides. Exact. Mon ami, could you have a word with the neighbors? Some may have seen something. Of course, my friend, I'll do it straight away. Nem, most küld. Ja, most küldi? Azt hittem, hogy ő már eddig azt csinálta, hogy a szomszéd. Nem, de van egy új nyomunk. Melyik? Ja, ez már Az ki van megvan. kipálva. Gondolom pluszba ezek. Igen, ez már meg is lehet. Na jó, Figyelj, nem a pénzért ölték meg, nem azt kéne valahogy kihozni? Mi motiválta a gyilkosságot? Hát nem a pénz, mivel az összes pénz ott van. Tehát nem Igen. pénzért ölték. így, ja. Jó. Oké. Nézzük meg, hogy a harmadik már kijön. The motive is definitely not financial gain. There is no sign of a struggle, and the till has not been forced or emptied. Jó, megvan a második. Jó, igen. És itt van nálunk a kulcs. Igen. Ja, csak körbe lehet nézni. De azzal a kulcsa valahova be tudunk menni, nem? Igen. De hol van egy izé? Á, így jó. Ott egy ajtó. Nem? Nem. Coin. Már hogyan? Így. Na, bevegyünk a privátba. Ez. What a strange box. Jaj. Azt mondta, hogy ki kell nyitni valahol. Igen. Ez megint ilyen trükkös doboz. It is blocked. Hát értjük, Oké. hogy ez le van zárva. De nézd, ezek mozgathatók szerintem. Azok. Aha. It is blocked. It is blocked. Valami kattant viszont. It is blocked. Jó, klikkel. Nem tudjuk megfordítani? A másik oldalát lássuk. Tehát, hogy az alját. Úgy. Nézd oda. Várjál. Nem tudjuk azt ráhúzni, mint az, aha, úgy. Aha, nyomjuk. This button appears to activate the mechanism. Jó, és most... Ups. Fordítsuk át. Lehet, hogy most már el tudjuk húzni, aha. It is blocked. Nem. Akkor valamit még ott át... Nézd, most meg itt lett egy kis lyuk. Látod? Nagyon rossz, hogy a jobb klikkel lehet kilépni. It is blocked. Aha, ott is egy gomb. Jó, akkor azt is gondolom el kell húzni, a középsőbe is lesz egy ilyen luk. Nem? Aha. Jó, és akkor még a felsőbe is. Nem, szóval most már jó. Jó, szerintem még a felsőnél is. It is De blocked. az még a legfelső sorba is kell húzni. Melyiken? Itt! Ezen még nem húztuk. Úgyhogy fordítsuk meg. Még egyet. Látod? Itt. Azt a sort, azt húzzuk még. Úgy, és azt nyomjuk meg. That should do it. És most tudjuk kinyitni. Igen. Aha. A necklace of bright blue stones. Nyaklánc kék kövekkel. Who is this young woman? Na ki ez a fiatal lányzó? Aha. To my dear Aunt Alice, married Howard. Mary. Az unokahúg?
Talán Alice. Na. Have you found anything? The victim has a niece. We must find her. Meg kell találni az unokahugát, az áldozat. Jó van, macska. Az áldozatnak az unokahugát. Jó. Még 5 egópont. Hát nagyon jó. Kosasanyunk még. A lámpa. Ott is van véres. Blood. Aha. Did Alice Asher suffer from nosebleeds? Papírzsebi. An inscription in German. Souvenir of our honeymoon in the Black Forest. To my Alice forever, Franz Asher. The Ashers were a lovely couple when they were young. De a nászút. Akkor ez a férjével egy ilyen közös fotó, egy ilyen fiatal fotó. Kazán? This interior is very simple. Mi olyan érdekes a kazánon? Régi. Régi, igen. Pedig a zöld. Aha. Oké, megvan mind a 3. Mrs. Asher lived very simply. Jó, hát ő egy rendes asszony. Nézzük meg, hogy megvan? Jó, a Méri, akkor ő az unokahúg. Ő az áldozat? Jó. Ennyi. És mind van. Meg tudjuk már esetleg az elsőt is csinálni? Nézzük. Aha. Igen. Ez mi ez a terv? Hogy maga, hogy történhetett a sztori? Igen. Így. Így. Oké. Ott hagyta a névjegyét. Jó. The murderer deliberately left behind this ABC as a signature. The absence of fingerprints and the fact that it is open at letter A for Andover leaves little doubt. Megvan minden? Szerintem... Mert forogni olyan nem tudunk, szóval nem. Itt van, megvan minden az ágy. Megvan. Ott még volt valami. Ott nem? Még nem voltunk. Ó, egy kis ládikó. Őha. Na, itt megint forgatni kell, hogy a rózsát bevigyük középre. Such a pretty decoration should be at the center of the motif to respect the symmetry. Aha, csak az nem jó. Aha, lehet vissza kell vinni, mert ez így alapból nem jó. A középsőt nem lehet forgatni, mi? Ja. Ó, de viccesek. Úgy kéne, hogy pontosan odaérjön. De várj, most odébb jött a középső is, nem? Nem ott. Biztos? Igen. Ó, zseni vagy. I heard a faint sound as if something was unlocked. Ups. Gondolom akkor az kinyitva van most. It is blocked. Na mi? Miért? Nincs. De miért? Hát most már középen van a rózsa, vagy az, amik kell valamit csinálni. Ó, most volt valami. Igen, most valami
ízizzen. It is blocked. Azt is el lehet tekerni esetleg? Vagy fölfelé néz, ki kell pattintani, nem? Nem lehet. Pedig még minden, csak a rózsa van. Akkor ott még... Pedig az jó, vagy még beljebb kell húzni? Már mozgatni se lehet. Szóval hát akkor ez megvan. Vagy azokat kell kicsavarni a tetején. Oha. Nem lehet, hogy ezeket is forgatni kell valamilyen irányba, nem? Nem lehet, hogy egymásra kelljen nézni. Így. Most akadt egyet, nézzük meg. Az összeset kell szerintem. Jó. Valami történt. Na mi van a kis ládikába? Medicine. Aha, gyógyó. Laudanum-based cough medicine, Mrs. Asher, and Dover Morley Laboratory, London. It's strange to find such an elaborate medicine from a leading London laboratory in the home of such a modest woman. From Mr. Adam Flint, Royal Bank, Eastfield Road, Andover, to Mrs. Alice Asher, 5 Bishops Road, Andover. Dear Mrs. Asher, further to your request of 12 February 1935, I have informed my superiors of your wish to apply for a loan to acquire the lease of the shop you rent from Mr. Fairfax. Despite the seriousness of your case, I regret to inform you that your request has been denied. The amount of your personal contribution, £11, is not high enough and represents too small a part of the final transaction. I remain at your disposal for any questions. Adam Flint. Mrs. Asher's meager savings were not enough for her to own the tobacco shop, but will largely cover her funeral costs. Hogy mi, hogy valamilyen kérését Nem volt elég utasították. I think I've looked everywhere here. Let us see if I can find any more information in the shop's surroundings. Most akkor meg kell nézni, mi van körülötte. Igen, a többi üzletet. Kaptunk ez. Tehát akart volna pénzt, de nem. Tehát egy elutasították, mert nem? Valami más. Kérdezzük meg őt. Kérdezzük 4 meg. pence a letters, a lovely love letters, 4 pence only. Kérdezzük meg. Kérdezzük, beszéljünk. Ja. I'll be with you in a few minutes, sir. Jó, nem ér rá, nem akar beszélni, akkor sasoljuk meg. Ja. This woman appears to be a smoker. Jó, dohányzik. És cigaretta eladás közben ölték meg a szomszédot, tehát gyanús. Igen. Jó. Jó. Van neki pufája. She's a big smoker. She must have been a customer at the tobacco shop. Aha, tehát ő is ott vásárolta a cigit. Most Na, azt hát, ha mondom, már kérdezzük szóvá meg. velük. Ja. Az áldozatról kérdezzük? Ne. Ezt nem kérdezzük. Kérdezzük az áldozatról. Did you know Alice Asher well? And for starters, who are you? I'm Hercule Poirot, the detective. You're foreign, that's for sure, with your accent and your odd way about you. And you're here about Alice's murder, I suppose. Well, I've nothing to say to you. Did you speak to the victim yesterday? No, I never saw her. Jó, szarul kezdtük.
Szerintem a második. Második szerintem is. Legyünk kedvesek, hogy kicsit... Please, try and help me, madame. Why should I help you? For your beautiful moustache? Heh. Come on, move along now. You're scaring away my customers. Please, do not be ridiculous. Akkor kérdezzük a dohányboltról, nem? Hát azt mondjuk, hogy volt bent. Mármint, hogy a dohányboltost, igen. I know that you went to the tobacco shop yesterday. Well... Jó, azt nem mondjuk neki, hogy... azt, igen. Igen, ez. Igen. It is your duty to tell me if you saw something unusual. Who do you think you are telling me what to do? Get away from my stall! Elcsesztük. Vagy mégsem? Strawberries, 6 pence a pound! Hey, Poirot! Is the greengrocer causing trouble? I'll sort her out. No, please, leave her, Chief Inspector. I'll get her to talk later. Na, I've found the victim's niece. She's waiting for you in the back of the shop. Thank you, mon ami. I'll question her. Na, hát akkor kérdezzünk. Vagy nem? Most kaptam. Nézzük, hogy még mi van. Azok megvannak. De kettő új van. Ja, hogy az két új. Ja, azt hittem azok vannak meg. Mit csinált közben? Jó, mit csinált Miss Asher? Valamelyik. Ez, jó. Jó. The murderer probably pretended to be a customer. He hit the shopkeeper from behind as she turned around to serve him. Tehát kiszolgálta a gyilkos tulajdonképpen. Jó, ezt én is gondoltam. Igen, tehát hogy ki akarta szolgálni a gyilkost. Ezt megtudjuk? Majdnem, de ezt nem... Azt mondod, ki tudjuk sakkozni? Hogy kb. Mikor? Ötkor még élt? Vagy 5:30-kor? Igen, és 11-kor találták meg a holttestet. Jó, ezt eddig is tudtok, hogy köztelték meg. Igen. Ajaj. Ó. Jajjaj. Miért? Na jó, erre még gyűjtenünk kell szerintem. Most mondod még egyet? De még hol? Ja nem. Mary Druver. Ja. Már is felejtettem, hogy az ki. Az unokahúg. De hát őt hogy? Nincs itt. Vagy itt van? Nem azt mondta, hogy ott van hátul. Igen, na azt nem figyeltem. Erre nem. De valaki sír. Jap had the body removed out of respect for the victim's niece. His attention is commendable. Aha. Jó, igen, ő zokogott hátul, gondolom. Na, próbáljunk meg tapintatosan. Vagy előbb nézzük meg, figyeljük meg, aha. Is her grief sincere? Zsafi. Fekete ruha. She appears to be very upset. She's dressed in mourning. She looks fragile. Ja, de hát akkor most lehetett ez a divat is. Akkor beszéljünk? Beszéljünk, aha. Jó, nem mondjuk, hogy hagyja abba a sírást, tehát nem. Vagy kérdezzük ki, persze, finom. You were very fond of your aunt, am I right? She was the only family I had since my mother died. Jó, ő volt az egyetlen rokona. Kérdezzük meg, hogy voltak-e gyerekei? Megkérdezhetjük. Vagy nem. Megkérdezzük meg, mert ők is megölhették, ha ott voltak. Your aunt did not have any children, is that correct? No.
She was separated from her husband. Jó, nem. What do you think about Franz Ascher, your aunt's husband? He never left her alone. Poor aunt. She used to drop by all the time and make a scene. Melyik legyen? Legyen az, hogy félt a férjétől? Lehet. Nem tudom, melyik lenne a jó. Ebből rá az egyikre. Nem tudom, döntsd el. Akkor legyen a bal. Bal? Was your aunt afraid of her husband? He shouted a lot, but she wasn't afraid of him. Why, he used to slink away when she turned on him. He was afraid of her, if you like. Kezdjük meg a jó. Aha. Did your aunt enjoy good health? She had a bad throat, but she was well cared for by a doctor in London. Does Franz Ascher work? All he's done for years is drink and gamble, but he used to be a very good cabinet maker. Ő csak egy semmi. Where does he live on? My aunt used to give him 5 shillings a week. Aha. Tehát pénzelte a volt férjet. Úgy azért, hogy kényszerített, hogy adjon neki Igen, pénzt, vagy önszántából. Ha legyen a kényszerítő, nem? Mert akkor kizárhatjuk, hogyha nem. Mármint, hogy nem a férje ölte meg. Did Franz Ascher extort this money from her? No, she didn't let him intimidate her. She gave the money quite willingly. He was her husband. She couldn't leave him with nothing. I understand. You have been of great assistance, mademoiselle. Jó, akkor önszántából küldött a pasinak pénzt. Ez a lényeg. Tehát igazából akkor nem lenne oka megölni. Please take this young lady home. My pleasure. Well, this Franz Ascher does not seem to be quite so dangerous as Jeb says. And since Alice Ascher gave him money regularly, it was not in his interest to kill her. És van itt még valami? Find Franz. Ja, meg kell keresni a férjet. Ja, kaptunk így többet. És hol keressük meg a férjét? Hát külön éltek, tehát gondolom, igen, hát gondolom nincs itt a férje. Itt a férje, jó van. Oké. Megvan a férje. Nagyszerű. We have to wait for him to sleep it off. He's all yours, Poirot. There are a few things I need to check. Jó, szóval éppen a... There must be some way of sobering him up. I wonder what his wife used to do. He must have scared the customers away. Ezt nem fogjuk kihallgatni. Próbáljuk meg. He's not in any condition to be questioned. I have to find a way to sober him up. Te tettel. It's Alice Asher's notebook. Aha, de ez a feleségéjé. Bodley. The fruit seller has debts too. She will probably be more cooperative thanks to this piece of information. Mary Drower was telling the truth. Mrs. Asher regularly gave money to her alcoholic husband. A box of new stockings. Mi ez? Zokni vagy harisnya vagy? Ez nem tudom. Egy új doboz, tehát egy új doboz harisnya vagy mi. A lényeg az, hogy a férjének nem volt oka megölni, mert jó tartotta az asszony. Tehát pénzelte a piálását. Valahogyan föl kéne kelteni. Hát de hogy? Vágjunk hozzá valamit? Az is jó lesz. He's not in any condition to be questioned. I have to find a way to sober him up. Rugdossuk fel a székét. He's not in any...
have finished with this subject. Igen, a számít. Nem kimenni. Ott megnéztük azt már? Meg. Biztos? There are cigarette packets in a mess on the shelf. Széket neki. There are cigarette packets. Jó, ez ugyanúgy a izére vonatkozik. Hogyan? Szobában valami. Nincs itt egy ébresztő óra, amivel fel tudjuk kelteni, vagy egy tea, De amivel lehet. nyakon öntjük, vagy nem tudom. 3 megópont. Ja, mert belenézünk a tükörbe, gyönyörűek vagyunk. Mrs. Asher lived very Igen, simply. ezt is néztük már. Szerintem mindent megnéztünk. Igen. Mit kell megkeresni? Egy dolgot, amivel föl tudjuk kelteni. Nem figyeltem, csak az, hogy find. Ja, igen. Aha. Mi nem tudjuk az acskót. Fölvesszük és felfújjuk, és... Tudod. Felvesszük az acskót, aztán... Red liquid is oozing out. Nem, ez ugyanaz. Franccal lehet felébreszteni. Nincs itt valami óra, vagy... Itt valamit, itt is minden van. Vagy az utcán hozzunk valamit? Egy lovat. Behozzuk a utcalámpát, az belevilágít a szemébe. Lehet. Vagy bármit, vagy vegyünk neki egy... Túl sok. Jó, az a hülye, azt elcsesztük. Strawberries! Get your delicious strawberries here! Nincs itt semmi. Menjünk tovább. Menjünk tovább, lehet, hogy az utcán el tudunk azért még... 4 pence! Jó van, neki a bányás. Strawberries! 6 pence a pound! Vegyünk neki epret. De eper már van ott. Eper van, de az már ilyen trutymós eper. Vegyünk Az egy is jó. patkányt. Tovább nem Nem enged tovább. És az üveg az mi? Nem lehet, hogy nézzük meg? A bottle of poor quality vinegar. Aha, az The bia, smell nem? could awaken the dead. A bottle of poor quality vinegar. Vinegar. The smell could awaken the dead. Ecet. Igen, az egyszer. Na, ecet. Jó, hát akkor meg... Mi van itt az ecet? Nem, én is gondoltam, hogy esetleg akkor azzal, de azt hittem, hogy bia. Vissza? Errefelé se tudtunk jönni. De nem. Szóval nem. Valami itt. Valami. Még mindig nincs meg Mindig minden. az egy, aha. És ugye mutat. A csöngő! Is not in any condition to be questioned. Menj rá a csöngő! I have to find a way to... Ne, azt hittem, hogy kijelezte a csöngőt. Ah, nem tudjuk becsapni az ajtót, vagy becsukni? Nem. Az jutott eszembe, hogy esetleg ha becsukjuk az ajtót és csönget. Akkor mit erre el? Hát nézzük. Strawberries! Dash! A puddle! How clumsy. Tök jó, beleléptünk a sárba, ennek nem fogunk örülni. Ó, de itt vannak. This place is run down. Aha, ez a... Jaj, mi az a bácsel? Hentes, nem? Jó, akkor a hentes kinek kiadó a... cucca. Valamit még nem találtunk itt meg. Aha. Jó. This is a really cutthroat neighborhood. Anyone could have committed the crime. Nem lehet
be tudunk oda menni? Én is azt akartam, de lehet, hogy... This is a really cutthroat neighborhood. Anyone could have committed the crime. Igen. Nem kaptunk. De tudunk hátra bejönni. Itt az eltűnt cica az ablakban. Ja, tovább nem enged, mit? Csak eddig. Akkor menjünk be vissza. Most kikerül. Mi legyen? Hát nézzünk még egyszer körbe, gőzöm sincs. Bent is. Nézzünk körbe. Hát nézem, hogy mivel lehetne felébreszteni ezt a jó embert. Ötletem sincs. Be kell várni. Nem, valamit biztos, hogy kéne találni. Igazából már mindent megnéztünk. Nem lehet, hogy tényleg valahol csak ilyen nagyon könnyű dolog? Egyre jobban folyik szét. Nem. Nem, eddig Nem, is ilyen eddig volt. is ilyen volt. Tényleg? Akkor nem figyeltem meg. I've finished with this subject. Oké, azt már befejeztem. Ezt is megnézem. Bacsker. Nem. Villanykapcsoló szerintem. Aztán... Mrs. Asher lived very simply. Bár oda benn nincsen semmi. Na nézzük meg. Megtaláltuk mind a kettőt. Medicine. Gyógyót, meg a levelet a banktól. Akkor mit? Nem tudom. Megakadt a tudomány. Menjünk oda, rázzuk meg. Csak beszélni tudunk vele. Őt nem akarjuk meg? Is not in any condition. Vizet kéne neki adni, vagy piát. Hát azt nem fog fogni. Valami? Még tuti az 5. hiányzik, mi? Lehet. Lehet, hogy a férje mondaná az utolsó nyomot, nem? Ja, de hogyan keresünk fel? Na, mit ír? Nem dolgozik most. Nem dolgozik, igen. Notórius alkoholista, agresszív. Is not in any condition to be questioned. I have to find a way to sober him up. Találnom kell valamit, amivel felébreszteni. Újságokban nincsen valami. Nothing suggests any sign of a fight. Semmi. Mi legyen akkor? Hát még egyszer nézzünk körbe az utcán, aztán maximum majd gondolkozunk. Beszéljünk még egyszer a csajja, annyira ott áll az utcán. A rendőrök is elmentek, hát ha mond valamit. Bejön, az segít nekünk felébreszteni. Nem. Egyik se jó. Egyik se jó, igen. Go ki. Mondjuk mi van, hogyha felidegesítjük és elkezd kiabálni és felébreszteni.
Próbáljuk meg, kérdezzük meg. Your fruit is rotten. What? A foreigner dares to say that? According to the victim's account book, you owed her £10 for tobacco and magazines. That's a lie. She owed me £1. I swear. More explanation. Now, please be so kind as to explain this. Look at my account book. Alice owed me £11 for fruit and vegetables. I may have had a slate at her shop, but she had one at mine. She owed me £1. And that reminds me I have to get it back from her niece. That is quite enough. Your account book has saved you, but I might ask Chief Inspector Japp to throw you in the cells for 1 or 2 nights while he checks your entries. You want to go to prison? Prison? Now that's not fair. I haven't done nothing. In that case, I am counting on your full collaboration. Yes, sir. Of course, sir. Listen, I didn't kill Alice, I swear. But it's true that I did go to the shop yesterday. At what time? 6 o'clock. She left me a note saying she wanted some strawberries if I got some. I received them late, about 6. So I took them over to her. But you did not see her. She wasn't in the shop, so I just put the strawberries on the counter and left. Kérdezzük meg, hogy mit látott. Did you see anything unusual in the shop? No. Well, maybe one thing. There was a railway guide on the counter. Alice didn't sell them. Maybe it's the customer who left it there. You were not alarmed? I thought Alice had just gone to get her medicine from her room and that she'd be straight back. You mentioned medicine. Something for her cough. She used to take it a lot. Who do you think killed her? France. Her scoundrel of a husband. He was always after her for something. Well, he's a foreigner. Sorry, sir. What I mean is he's German. That's even worse. Did you see Franz Asher enter the tobacco shop late yesterday afternoon? Well, no. But at that time of the day, the streets are packed, and I have better things to do than watch her shop. Jó, na akkor valamit kaptunk, ezt tudni. Strawberries, 6 pence a pound! Na megvan, aha. Na hát ha 6-kor ő még látta, akkor ugye... Igen, mert hogy pont, hogy nem látta. Vagy nem látta, na igen. Igen, ő nem látta 6-kor. Jó. Menjünk vissza, hátra felébredt. Hát ha most már tudunk mindent, és akkor most már ébredezik. Ha most már itt van mindenki, valaki csak... Is not in any condition to be questioned. Nem tudunk beszélni a Jappel, vagy valakivel, vagy segítsenek fel The priority is to question Asher. Igen, ki kell hallgatnom, na. Segítsetek fel kell. The priority is to question Asher. Tehát neki az a legfontosabb, hogy beszéljen ezzel a félkegyelművel. Is not in any condition to be questioned. I have to find a way to sober him up. The priority is to question. Jó, oké. Értem. Most valami oda meg. Lehet, hogy változott valami. Hogy kihallgattuk a choice-it. Nem hiszem. Oh. Ja. Ez zárt. Jó, én azt hittem a szék. Én is. Nem, akkor nincs semmi. De hát akkor tényleg mi a tök szára? Is not in any condition to... The priority is to question Asher.
I've finished with this subject. Perrel nem tudunk valamit? Nem hiszem. Jó, nem, itt is csak ez a 3. Azt hittem, hogy esetleg fel A counter. odavinni, képéket tölteni, vagy nem tudom, ráönteni. Na jó, gőzöm sincs. Nem tudom. Vannak itt hintek, use a clue. Az mi, segítség? Ajjaj. Hát nézzük meg. Használjuk. Hát használjuk egyet, legalább azt is megnézzük. Aha, szóval többször is használhatjuk, de kell egy kis idő. Jó, tehát van közte az idő a feltöltő. Na, mivel? Mit fogsz találni? I'll just borrow your bottle a moment. Take it. It's what Alice used to sober up her husband. But try not to empty the bottle. De eddig nem engedte. Hát pedig ma az ecetet meg is néztük, nem? Igen. Jaj, ez mennyire Hát az volt rögtön, amit megpróbáltunk. Nem rögtön, de... Hát de megpróbáltuk az utcán. Megpróbáltuk. Na jó van. He's not in any condition to be questioned. Ja, akkor rá kell rakni az ecetet, mi? Mes amis, I can say without a doubt that poor Mrs. Asher was killed between 5:30 and 6. Killed when the street was packed with people. That's rather bold. I've been talking to the neighbours and... No one's seen anything? Or rather, it's anything and everything. Am I wrong? No. Yeah. We must grill this villain Asher before he falls asleep again. Na. Kérdezzük ki, mielőtt visszaalszik. Nézzük meg. Nézzük. This man is in rather a bad state. Az biztos, hogy igen. Felszakadt a szája, meg mokkás a szeme. Aha, hát valakivel verekedett, meg tépett az akó. Jó. Valakivel hadakozott. This man has been fighting and he smells of alcohol. Na csacsorásszunk valamit. Mit csinált tegnap? Vagy tegnap? Kérdezzük meg a cikit. Nem, ez hogy adjunk neki egyet. Hát de igen. Adjunk neki? De... Várjál. Igen, mert ha nem fogadja el, akkor van nála, és ő igazából, aki meggyilkolta, az vásárolt cigit, vagy ennyire ez nem bonyolult? Jó, kérdezzük meg, mit csinált tegnap. Próbáljuk meg. Próbáljuk. Melyiket? Nem, akkor kérdezzük meg, ami rajta van. Aha. What were you doing yesterday at the time of the crime? Can't recall. Jó, hát jó, oké. Kérdezzük meg megint. Kérdezzük meg. Come on, my friend. Try to remember. It is important. I'm really sorry, sir, but I don't remember a Jó, thing. nem emlékszem semmire. Aha. I see. But maybe you do remember threatening to kill your wife? So what? You shouldn't take things so seriously, sir. Nothing but empty threats. We didn't get on all that badly. Are you often involved in fights? I don't know what you mean. Nézzéljük meg, hogy harcol. Igen, kérdezzük meg, hogy hol verték össze. Asha, look me in the eye and tell me that you were in a fight. I'm looking. No, I wasn't in a fight. You are right. Looking at the state of you, you did not defend yourself. So someone gave you a good beating. A beating? No way. All right, he tore my coat and gave me a black eye. You see the state of him. Very interesting. Who is the other that you struck? Probably best if I tell you everything. Yesterday afternoon, I met Roderick Tanner. We'd bet on a dog fight together.
An illegal bet, naturally. Yes, sir. Our dog won. Roderick got the money, but he refused to give me my share. And you thought about it. What time was this? In the evening, about 6, I think. We were on the other side of town. You see, I couldn't have killed my wife. Asher's alibi appears to be confirmed. All the same, I'm going to call and check that he did have a fight with this Tanner on the afternoon of the murder. You can never trust this sort of chap. One thing is certain, Asher was a ruffian who used to beat his wife. But he is not very educated. It certainly was not him who wrote the letter signed ABC. Let's resume, Hastings. We know the murderer pretended to be a customer. He did not kill her for money, that appears to be certain. I agree with you on that point. And the murderer left an ABC guide as a signature. Therefore, it's likely he wrote the letter. Indeed, but that doesn't explain why and how he did it. You are quite right. Why he did it is a mystery. But as for how he did it, we do know enough to try and reconstruct the events. Szóval most megint fogunk kapni egy ilyen... Igen. Igen, valami megijön egy új. Aha. Össze kell állítani. Csűha, na rekonstruáljunk. The killer enters the shop. Megjött a boltba. Nem, hát először kiszolgálta, nem támadta meg rögtön, nem? Ez? Igen. Mrs. Asher turns around to greet her customer. Igen. Ez valószínű. Nem, igen, még semmi, megkérdeztem. The murderer asks her for some tobacco. She turns her back to him. He seizes the opportunity to strike her. És akkor ütötte le. Igen, letette. He then places the ABC on the counter before leaving. The ABC was not found like that. We are not far from the solution, Hastings. Would you mind if we thought about it a little more? Miért? Ha mi? The killer enters the shop. Hát akkor is, hát kiszolgálta, cigi volt nála, tehát ahhoz meg kellett kérdezni, hogy mit kér. Tehát mindenképpen nem az volt, hogy bement és leütötte. Hát először beszéltek. Az. Advance. Igen. Hát... Mrs. Asher turns around to greet her customer. Igen, üdvözli a vásárlót és megkérdezi, hogy mit akar. Igen. Mert nála The volt a murderer cigi. asks her for some tobacco. Kért cigarettát. She turns her back to him. He seizes the opportunity to strike her. Igen. Akkor itt írjuk a másikat. Lefordított. Igen, legyen az. He then places the ABC upside down before leaving. A turnaround, de én úgy értettem, hogy megfordul és elmegy. Everything appears to match the crime scene, mon cher Hastings. That is exactly what happened. Jó. Na most. Na, és jól megoldottuk. Most ennyi volt, hogy nem fölfele volt a könyv, hanem lefele. Asher has a strong alibi and we don't have any other suspect. But what was the point of this crime? She had no debts. She gave Franz Asher money regularly. She wasn't owed money. Nobody stood to gain anything. No doubt about it, the murderer is insane. And I fear that we had not heard the last of him. I hope you're wrong for once. Bien, let's go back to London. If we hurry, we should catch the 7:02 train. Are you coming? No, unfortunately, I have to talk with Andover police. See you soon, then. Are you coming, Hastings? Let's go home. There's nothing for us here. Jó. Akkor mi hazamegyünk, a Jack meg még marad. Well, do you have any idea about the killer's identity? The crime was committed by a man of medium height, with red hair and suspicious eyes. He has a slight limp on the right foot and a wart just below his shoulder blade. Poirot! Mon ami, what do you want? You fix upon me a look of dog-like devotion and demand of me a pronouncement à la Sherlock Holmes. Now for the truth.
I do not know what the murderer looks like, nor where he lives, nor how to set hands upon him. What shall we do then? Nothing. Nothing? Do not be so impatient, Hastings. The killer will manifest himself soon enough. I thought I heard the postman. Maybe there's some news. I would go and see. Na, megjött a posta. Hozott megint egy levelet. Akkor nézzük meg. Szerintem majd folytassuk innen. Jó. Jó? Akkor folytassuk. Folytassuk majd innen, ha megjött a posta. Oké, na. Hát reméljük, hogy tetszett. Fogjuk folytatni tovább még a Poirot történetét, mert most már izgi, hogy ki lesz a gyilkos. Úgyhogy tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok!